Köszönjük Önöket, 5 perccel múlt fél 12, szerda a Szociális Háló című rovatról szól itt a Sepsi Rádióban. Általában szociális ügyekről van szó. A mai napon egy olyan részvénytársaság kollégája ül itt a stúdióban, mely részvénytársaság évek óta, gyakorlatilag a kezdetek óta felvállalta, hogy munkahelyet, munkát ad olyan réteg tagjainak, akiket a társadalom akarva akaratlanul kiszorított. Itt beszélünk konkrétan a szentgyörgyi romákról, cigányokról, ezen belül pedig egy nagyobb populációról, az örköly cigányokról, és azt hiszem, hogy nagyon könnyen kibarkobázhatták, hogy a Tega RT-ről van szó. De nem ebből a szempontból fogjuk megközelíteni a beszélgetést, ha bár érintjük valószínűleg ezt a témát is, hanem vannak más ügyek is a cég körül. Attila, tiéd a szó. Nyilván vannak más ügyek is. Köszönöm szépen Grubis Islemente kollégám felvezetőjét. Hát egy picit most probléma van a technikai okokkal nálam, tehát nem tudtuk. Nálad van, azt a hallgatók nem észlelik. Nem észlelik, de tehát folytatva onnan valóban más témát is érintünk a részvénytársasággal kapcsolatosan, de mielőtt megkezdeném adásom, illetve megkezdenénk adásunkat, köszönteném Önöket, és új felállásba úgy vélem műsorunk támogatói kerüljenek adásunk élére, és ezt azért teszem, mert fontosnak tartom, hogy ne csak kapjunk, hanem adjunk is. Így elmondanám műsorunk állandó támogatóit, a Sepszentgyörgyi Doma Drive autóvezető sofőriskola. Bővebb információkért a cég székhelyén lehet igényelni a vállalkozó inkubátorház első emeletén. Továbbá a Tega részvénytársasága magyarországi Kemárk vállalat vezetője Varga Imre, a Beauty Salon, az újonnan megnyílt President Beauty Salon a Grigore Balán úton, ahol kedvezményes árak várják minőségi kiszolgálás kedves környezettel az oda betérőket. A Lukoil, az amerikán pizzázóval annyi telt, amennyi önbe belefér, továbbá az Orient Smuk ajándéküzlet, ahol kedvére válogathat minden alkalomra. Újonnan támogatónkat köszönhetjük Keserű Árpád fogorvos fogtechnikust, keressék fel bizalommal Árkoson, illetve a Köröspataki rendelőjében. Köszöntöm Önöket! Témánk, mint ahogy mindig, rovatunk minden adása egy a maihoz hasonló érdekes beszélgetést tartalmaz, hiszen témánk a helyi Tega részvénytársaság munkájáról és lehetőségeiről szól majd. Meghívott vendégem Krisán Mária, a köztisztasági vállalat kommunikáció és sajtóreferense. Köszöntelek, köszönöm, hogy elfogadtad meghívásom. Mielőtt rátérnénk a kérdéseink fontosságára, kérlek, mesélj egy picit magadról, illetőleg munkádról. Köszöntöm a Sepsi Rádió hallgatóit, jó napot kívánok, sziasztok, köszönjük a meghívást. Magamról csak annyit mondanék, hogy én Sepsiszentgyörgyön születtem, több mint 4 évtizede élek itt. Itt végeztem a középiskolai tanulmányaimat is, a felsőfokú végzettségemet azt már Bukarestben, és az egyetem utáni képzést azt Kolozsváron végeztem. A munkámról én a Tega RT-hez 2003 nyarán kerültem, 2011-ben lettem kommunikációs és ügyfélszolgálati menedzser. Feladatköreimbe tartozik természetesen a szerződéskötés, szerződésmódosítás, sajtó, kapcsolatok, közlemények elkészítése és továbbítása is többek között. Értem, munkát kapcsán eléggé sok problémával találkozol, ahogyan azt említetted. Hogyan látod, mennyire lehet közös megoldást találni az ügyfelek és a vállalat között, és milyen súlyos problémákkal találkoztál? Természetesen azt is figyelembe kell vegyünk, hogy a Tega RT részvénytársaság nagyra nőtte ki magát, mivel 38 tagtelepülésen végez háztartási hulladék elszállítási szolgáltatást, mindez mellett Sepsiszentgyörgy területén várostakarítást, locsolási munkálatokat és téli csúszásmentesítést is. Ezáltal nagyon nagy számú ügyféllel bírunk, tehát nagyon sok szerződésünk van, és ebből adódóan, mivel hogy nagyon nagy tömegű közösséget mozgatunk, úgymond elég sok munkát is von maga után. Természetesen ez emberektől függ, hogy ki hogy éli meg. Általában az anyagi vonatkozású kérdések szokták az embereket, vagyis az ügyfeleinket úgymond kényelmetlen helyzetbe, vagy olyan
olyan szituációba hozni, ami őket tulajdonképpen kényesen érinti. De ezeket természetesen én és a kollégáim is a legmegfelelőbben és a legbarátságosabban szoktuk kezelni. Magyarán az, hogy nem szeretnek kifizetni bizonyos összegeket, amiket mondjuk helyi tanácshatározat szavatol, ugye? Pontosan. Tehát vannak rendszabályok, és ugye vannak olyan ügyfelek, akik elég nehezen integrálódnak ezekbe a szabályokba, és ebből elég sok probléma szokott adódni. Itt most például a 8 lejes összegről beszélünk, a 8 lej per személy per kötelező havi érték, amit be kell fizetni köztisztasági díj gyanánt? Igen. A kutyás problémához hogy viszonyulnak a kutyatartók? Ott is van egy összeg, amit be kell fizetni. Ugyanannyit fizetnek a kutya, tehát a tömbházlakásban házi kedvenceket tartó gazdák is, tehát 8 lej személyenként, tehát 8 lej kutyánként tulajdonképpen. Ezt is azért határozta meg a helyi tanács tulajdonképpen, hogy a közterületeken, vagyis a tömbházak körüli zöldövezetekben nagyon-nagyon sok piszok kerül a kutyatartó gazdák ugye sétáltatása során, és mi biztosítjuk ezeknek a kutyatartó gazdiknak az ürülékeknek, tehát az ürülékek gyűjtésére való hulladékzacskókat. És itt akkor az összeggel van bajuk, vagy a szolgáltatás mienségével? Mit szoktak kifogásolni? Igazából sokan azt gondolják, hogy a szolgáltatásunk, vagy mint minden egyéb román törvénykezés, tehát sokszor a szabályzat is, vagy olyan előírások vannak, ami részben bonyolítja a rendszer működését. Tehát itt értem azt, hogy a kijelentkezések periódikus változása, tehát vannak olyan esetek, amikor az ügyfél nem tud olyan módon kijelentkezni, vagy olyan egyszerűen, ahogy azt ő szeretné. Tehát vannak bizonyos szabályok, vannak bizonyos akták, itt arra beszélünk, hogy mondjuk valaki elutazik 1 hónapra, 2 hónapra, és arra az időre fel akarja függeszteni a befizetést, és hogy ennek a procedúrája bonyolult? Igen, pontosan. Uh-huh. És ezeket nem teszik meg, de általánosan véve, vagy nem általánosan véve beszélhetünk akár egy vagy két vagy több súlyos problémáról, amivel találkoztál. Tehát nem konkrétan, most nem menjünk bele, de voltak-e súlyos problémák, és ezt hogyan nem tudom, most én sem értem a súlyosságot, mire érted, hanem általánosan ez az egyik úgy, ugye, hogy tehát a legtöbbször ezzel szembesültök, hogy vannak lakosok, akik nehezményezik ezt az összeget. Mármint egyáltalán kell fizetni ezért. Értem én arra, hogy a súlyossága, tehát nem fizetett évekig, ebben az esetben súlyosbodik a helyzet. És találkoztatok-e ilyen, vagyis hát nyilván találkoztatok, de mennyi százalékban tudható ez? Természetesen, tehát hogyha, ahogy azt Grubis is Levente is mondta, tehát abban az esetben, hogyha az ügyféltől felszólítás után sem hajlandó szerződést kötni a Tego RT szolgáltatóval, akkor mi javasoljuk a helyi tanács által jóváhagyott határozat értelmében különleges illetékre. Ami azt jelenti, hogy beterhelik az adott személyt vagy a tulajdonost az ingatlanra, hogyha azt ugye nem fizeti be, akkor a tanács próbálja törvényes úton behajtani azt az összeget, amivel ő be van terhelve. Ez természetesen... Eladdig, hogy gyakorlatilag ez törvényes útra kerül, és hogy hát behajtják az összeget, tehát tudok én konkrét esetet, hogy vagy fizetésből vonják le részlet levonás formájában, vagy akár még egy ingatlanba is kerülhet, ugye. Nem tudom, addig jutottatok már el valaha, hogy úgy felgyűjjön az adósság, hogy akár valakinek az ingatlanjába kerüljön? Ilyenre nem volt példa. Mert hogy mondjuk a közműveknél már volt példa, de hogy ott azért a számlaérték általában sokkal nagyobb, mint ez a 8 lejből összeálló számlaérték. Jó, beszéljünk még egy picit arról, hogy van egy újdonság apropó köztisztasági illeték. Nem tudom, lépett-e már érvénybe, de hogy talán tanácsosi kezdeményezésre, talán civil kezdeményezésre szó esett arról, hogy a 3 év alatti gyerekek esetében nem kell, vagy nem kéne fizetni köztisztasági illetéket, jól tudom? Nem, hanem úgy van, tehát nekünk a tavaly évelejétől lépett érvénybe az Ökosepsi Társulás tagjai jóváhagyták, hogy a 70 év fölötti nyugdíjasok és az 1 év alatti gyerekek, tehát a bejelentett gyerekek... Be kell jelenteni, csak nem kell fizetni pontosan, utána. És a súlyos rokkantak, tehát a súlyos rokkantak sem, tehát ők mentesítve vannak a hulladékelszállítási díjszabás kifizetése alól. Természetesen erről tudni kell, hogy igazából a felmérések szerint nagyon-nagyon sok számban, tehát elég sokan vannak nyugdíjasok itt Kovászna megyében.
bizonyos és biztos ez már, hogy ez a rendelkezés valamilyen módon módosulni fog. Erről én most nem szeretnék konkrétan beszélni, hogy milyen arányban, de igazából jövedelemfüggő lesz a 70 éves nyugdíjas, tehát a 70. életévüket betöltött nyugdíjasok esetében. Tehát konkrétan kevesebbet kell, tehát fizetniük kell, de kevesebbet sokkal, vagy egyáltalán nem kell fizetniük? Hát 3 réteg van, amit mi javasoltunk, tehát lesznek ilyen jövedelem lépcsők, amit mi javasoltunk, az a 800 és az 1000 lej közötti jövedelműeknek az tulajdonképpen fél árba kell fizessenek, az 1000 lej fölötti jövedelműeknek teljesen kell fizetniük, tehát most a jelenlegi 8 lejjel kell fizetni, és a 800 lej alatti jövedelemmel rendelkező személyeknek pedig mentesítés lesz. Értem. Tehát ez még egy javaslat. Ez még egy javaslat. Át kell menni majd a tanácson is, ugye? Pontosan az ökosepsi határozza meg majd, hogyha jóvá hagyják a tagok, tehát a 38 tagtelepülés, hogyha beleegyezik, akkor tulajdonképpen akkor fog érvénybe lépni ez. Jó, akkor valószínű, hogy amire én emlékeztem, egyébként füsttörténet elképzelhető, hogy a tömbházatok esetében a közköltségnél számít ez, hogy bejelentik vagy nem, de van-e valamilyen friss történet, hogy utána nézzek, hogy konkrétan mire vonatkozik, de jó, hogy akkor ezzel a kérdéssel egyben tisztáztuk azt is, hogy a Tegánál, hogy mint vannak ezek a kedvezmények. Hogy engedd meg még egy kérdést, és utána akkor majd jöhetnek a kérdését. Hogy álltok az új alkalmazásokkal? Hisz mindig vannak munkahelyek, és örömmel tapasztaljuk, hogy a munkatársaitok nagyon-nagyon jól tudják integrálni például a cigányokat. Itt Attila nagyon bólogat, mert hogy ebben a műsorban is azért sok alkalommal tudtunk jó példával szolgálni. Van különben egy ilyen kérdésem, igen. De válaszoljon akkor Hát igazából nekünk elég szép számban vannak alkalmazottaink, tehát több mint 320 alkalmazott van a vállalatnál. Természetesen mindazt, ahogy korábban Attilának is említettem, ennek többsége ugye cigány nemzetiségű. Ez abból is adódik, tehát ugye a román törvénykezés azt nem engedi meg, hogy megkülönböztetést tegyünk, tehát mi nem csak cigány nemzetiségű személyeket alkalmazunk, tehát mindenkitől várunk alkalmazási kérést, de igazából mivel, hogy ezt a közszolgáltatást elvégző személyeknek egy egyszerű munkára van szükségük, tehát egyszerű feladatköröket látnak el, ezért természetesen ezeknek a feladatoknak az ellátásához nincsen szükség különös végzettségre, tehát különös szakmai tapasztalatra, vagy iskolai végzettségre. Na most mivel, hogy rákérdezett Grubi erre, tehát megkérdezte, tehát feltette ezt a kérdést, én azért kiegészíteném, hogy hogyan látjátok, hogy ez mennyire segíti elő a társadalomba való beintegrálódást a cigányok körében példázódva. Hát természetesen nagyon nagy mértékben segíti, mert ugye elsősorban jövedelmet biztosít az adott családnak. Azt is megemlíteném, hogy nem csak a családnak, tehát azok a személyek, akiknek sikerül tulajdonképpen felzárkózni azokhoz a feladatkörökhöz, amit nálunk ugye el kell látni. Tehát több eset volt, közel 10 olyan családról tudok én, akiknek nem csak tulajdonképpen a férj dolgozik nálunk, hanem a feleséget is alkalmaztuk. Tehát ez azt jelenti, hogy a családból a két jövedelmet, az tulajdonképpen az anya és az apa jövedelmét, azt ugye a Tegától kapja az adott család. Ez ugye nagyon-nagyon fontos nekük. Arról ne is beszélve, hogy megtanultak rendszerben élni, hisz ezek a felnőttkorú emberek nem jártak iskolába, vagy esetleg 1-2 osztályt végeztek el. Szerencse, jó hír, hogy a gyerekeik már járnak iskolába, tehát hogy elmaradt az, hogy megtanulják, hogy milyen a rendszerben való élés. Közösségben éltek, de olyan közösségben, amelyekben csak bizonyos saját szabályaik vannak, és nem azok, amelyeket mondjuk, hogy egy szentgyörgyi közösség elvárna tőlük. Viszont azt látjuk, hogy itt tehát oda akarnék kiukadni, hogy mondtad, hogy többnyire cigányokat alkalmaztok, vagy ez a bevett szokás, vagy ez a jelenség, de hogy becsületes magyar vagy román ember se kéne rosszul érezze magát, hogyha akar ide jelentkezni, mert akik már ott dolgoznak nálatok, itt mind gerinces emberek, úgy gondolom. Természetesen vannak román kollégáink is, és magyar nemzetiségű kollégáink is, tehát ez egyáltalán nem jelent problémát. És ahogy látszatik, megállták a helyüket, tehát már van olyan cigány nemzetiségű alkalmazottatok, aki már hosszú idő óta ott dolgozik nálatok, gondolom. De van-e? Van, persze, és olyan is van, olyanról is tudok, aki tőlünk ment nyugdíjba. Na,
Hát ez szép, ez jó dolog. Abszolút. Na de viszont rátérnék egy, hát mondhatnám azt is, hogy szomorú részére ennek a vállalatnak, hiszen eléggé sokszor találkoztok vandalizmussal, tehát a társaság találkozik vandalizmussal, ahogy mesélted egy beszélgetésünk alapján, még fel is gyújtották az egyik konténereteket. Ilyen sok van. Hát jó, most pont erről fogunk beszélni. Az útszéli konténerek elég sokszor lángba borulnak. Az újabbak annyira nem, tehát ezek a plé vagy fém szerkezetűek, de a régi narancssárga klasszikus ilyen üvegszálas ládák, azok elég sokszor égtek le. Most azt kérdezném meg, hogy a részvénytársaság eddig milyen anyagi károkkal találkozott, hiszen az utóbbi időben eléggé sokkal találkoztatok, de hogy konkrétan mennyi az anyagi kár, vagy egyáltalán beszélhetünk erről, vagy konkrétan milyen anyagi károkkal találkoztatok? Tehát elsősorban három problémát érintenék itt a rongálással. Tulajdonképpen ugye nekünk vannak hogyha Sepsiszentgyörgy területéről beszélünk, akkor közel 120 hulladékgyűjtő, tehát köztéri hulladékgyűjtőnk van. Ezekből már nagyon-nagyon sok van ilyen zárt rendszerű hulladékgyűjtő pont van. Ezekben is több esetben, tehát most már a kollégáink nagyon-nagyon sok esetben észlelték azt, hogy megrongálták a zárrendszerünket, vagy megerőltették az ajtót, vagy tehát különböző rongálások itt történtek. A zárrendszernél itt a zárható konténerekre gondolsz most konkrétan, tehát a födött Igazából nekünk vannak olyan hulladékgyűjtő pontjaink, nem tudom, hogy tudod, de hogy ilyen zöld rácsos rendszerbe be vannak zárva a hulladékgyűjtő konténerek, és kártyával vagy kulccsal nyithatóak az ügyfeleink számára, tehát az ott lakók, a lakónegyedben tartózkodó személyeknek, ügyfeleinknek biztosítottunk hozzáférést ezekhez. Na most már ismeretlen személyek, tehát nem tudjuk, hogy kik, különböző esetekben megrongálják, megfeszegetik a zárat, és ezekre több esetben volt rá példa, hogy ki kellett szállni a kollégáknak és technikai beavatkozást végezni. A második probléma a rongálás terén az a közterületeken elhelyezett szelektív hulladékgyűjtő tárolóedények. Ezekből ugye vannak ezek az igló típusúak, többnyire ezek voltak megrongálva, úgy, ahogy ti is említettétek, legtöbb esetben gyújtogatás történt, vagy hogy beledobtak valamilyen cigarettacsiket, például a papírosba is elég könnyen meggyullad és leég. Tehát ezekről tudni kell, hogy ezek nagy része, tehát ezeket a konténereket mi használatba kaptuk a bukaresti Eco-Romamalage részvénytársaságtól. Tulajdonképpen mi csak úgy tudunk eljárni, hogy rendőrségre jelentjük az esetet, miután kivizsgálás történt, hogyha tetten érik a tettest, akkor eljárás történik, ha meg nem, akkor mi maradunk a kárral. Ennek körülbelül egy darabnak olyan 2-3 ezer lejbe kerül az ára. Az elég, tudni kell, úgyhogy jelentős összeg. A harmadik rongálást érintő problémák ugye az egyéneknél, tehát az ügyfeleknél elhelyezett kukákról beszélnék, tehát ilyen 120 literes tárolóedények. Több esetben jelentették az ügyfeleink, hogy ellopták, tehát eltűnik az ilyen tárolóedényük. Azt is tudni kell, hogy az utóbbi időben nagy részük az Újnegyed környékén tűnt el, lába kelt. Ezeknél is úgy van, mi azt tudjuk javasolni az ügyfeleinknek, mivel mi a részvénytársaság használatba adtuk őket, hogy rendőrségi feljelentés történik, hogyha tetten érik, akkor tulajdonképpen eljárás indul, ha meg nem, akkor igazából egy ilyen tárolónak mennyi az értéke? A vételára 140 lej, de mi garanciával tudjuk biztosítani az ügyfeleinknek 50 lejjel, 50 lejjes garanciával. Értem. Plusz onnan van az általános rongálás, amikor is szombaton éjjel mámorosan, vagy vasárnap éjjel mámorosan hazatérnek a hazatérő személyek a diszkóból, esetleg a klubokból, és egyszer bizony neki mennek a szemét véletlenül lerúgják. Igen, az utcai szemeteseket is szokták. Ezeket hogy tudjátok nem kompenzálni, hanem cserélni, mert ha lerúgják, akkor nyilván az törik, vagy most olyan kukákat helyeztetek el, ami play, de ha
elrongálódik, akkor van rá mód, hogy kicseréljétek? Vagy általában szokott lenne nekünk készleten, tehát ugye, ahogy említetted, többféle ilyen utcai szemetes van, ahol még ez a narancsárga típusú műanyag van, ugye ezt is, ahogy a szelektívet nagyon könnyű felgyújtani, hogyha éppen papírhulladék vagy hasonló van benne, vagy könnyű tönkretenni is, tehát a fémet azért nehezebb egy picit lerúgni. Ugyanúgy, hogyha rongálás vagy kár történik, ha adott esetben javítható az adott tárolóedény, akkor megpróbáljuk kijavítani, hogyha meg nem, akkor rendőrségi eljárás. Tehát ugye vagy videófelvételen próbálják beazonosítani a tetteseket, vagy ha nem, akkor a részvénytársaságunk marad az adott kárral. Térjünk vissza oda, hogy a szociális háló rovat, és próbálunk jó információkkal szolgálni azoknak, akik keresik a lehetőséget az életben. Jelen pillanatban van-e kiírva alkalmazás, azaz, hogy van-e üres vagy be nem töltött állása a Tegánál, bármilyen szektorban? Általában nekünk a háztartási hulladékáztat, tehát a köztisztasági részlegen szokott lenni többségében üresedés, és ez is akkor van ugye, hogyha adott esetben valamelyik alkalmazottunk nyugdíjba megy, vagy elmegy tőlünk, más munkahelyet választ. Most jelen pillanatban nem tudok ilyen esetről, hogy most alkalmazás lenne. Viszont azt tudom, hogy mindig nyitott ajtóval vagytok, és hogy vannak ilyen bejelentkezési lehetőségek, azaz le lehet adni doszárt, és amikor üresedik egy hely, akkor jelzitek, hogy lehet jönni, és esetleg egy állásinterjún részt venni. Természetesen ez úgy történik nálunk, hogy a humán erőforrás osztályon az adott személy az lead egy egyszerű kérést, egy alkalmazási kérést, amiben beleírja az elérhetőségeit, és ahogy üresedés van, akkor a kollégáim felveszik vele a kapcsolatot, és tovább aztán majd ők összeállítják a szükséges iratokat, ami az alkalmazáshoz szükséges. Hallgatóink, maradjanak velünk, a reklám után nézem az időt, tehát 12:04 perc van, reklám után hírek után pedig visszakapcsolunk Krizsán Mária meghívott vendégünkkel, szociális háló, reklám következik. Még néhány percig folytatódik a Szociális Háló című rovatunk. Attila, tiéd a szó. Köszönöm szépen Grubis István kollégám felvezetőjét. Mint ahogy az előzőkben beszélgettünk, Krizsán Mária a részvénytársaság, a Tega részvénytársaság kommunikációs és sajtóreferensét köszönhetem második fordulónkban is itt a műsorba. És akkor most térjünk rá arra a legfontosabb kérdésre, hogy egy már általatok megszervezett FARES programról beszélünk, ami annó jó pár évvel ezelőtt volt. Mit lehet tudni róla, illetőleg van-e tovább tervetek, hogy ezt tovább folytassátok, vagy egyáltalán most hogyan áll ez a terv? Tehát volt-e pozitív visszajelzése ennek, hogyan látjátok? Több képzési tervünk is volt, többek között ez a FARE pályázatos programunk, ez 2009-ben volt a humán erőforrás fejlesztése címen. Ennek a pályázatnak a keretén belül többek között 36 alkalmazottat tanított szakképzett pedagógus írni és olvasni. A 36 alkalmazottat úgy választották ki, hogy 100 alkalmazottból 36-ot sikerült kiszűrni ilyen Bender teszt, ilyen vizuális képességfelmérő teszt alapján, tehát azokat az alkalmazottakat, akik egyáltalán nem tudtak írni sem és olvasni sem, tehát még a saját nevüket sem tudták leírni. Tulajdonképpen ennek a pályázatnak ugye az volt a célja, hogy minél inkább felzárkóztassa azokat a kollégákat is, akiknek tulajdonképpen ilyen hiányosságaik vannak, és ez sikerült is. Tehát Timáru Konstantin pedagógus tanítóbácsi sikerült nekük megtanítsa azokat az alapvető tulajdonképpen írás, azokat az alapvető tanulási lehetőségeket, amivel olvasni, tehát az alapvető igen, dolgokat. amivel egy egyszerű kérés meg tudnak írni, vagy le tudják írni a nevüket, ami tulajdonképpen létfontosságúak a mindennapi életükben. És ez mennyire jelzett pozitívat a vállalat felett? Tehát mennyire kaptatok pozitív visszajelzést, akár a társadalom részéről, hogy
Természetesen ők nagyon örültek ennek a kihívásnak, mert ugye erről tudni kell, hogy nem csak fiatal kollégáink vannak, hanem vannak olyanok is, tehát akik már 2009-ben 40-en túl voltak, és elég nehezükre esett, hogy tollat ragadjanak, de azt is tudni kell, hogy a 36 alkalmazottból több mint felének kitűnően sikerült teljesíteni ezt a kihívást, és a másik fele is elégségesen teljesített, tehát sikeresnek mondható ez a pályázat. Két utolsó kérdés, hiszen lassan már lejár az adásunk. Egy másik programotokról beszélnék, illetőleg kérdeznélek a szelektív hulladék működéséről. Ez mennyire alkalmazható itt, és hogyan tudjátok bevonni az iskolai rendszert, hogy az iskolások részére fontossá váljon a szelektív hulladékgyűjtés? Van-e ilyen programotok, illetőleg a következő időszakokban szándékoztok-e ilyen programot indítani? Tehát amit azt már említettem a műsor elején, nekünk Sepsiszentgyörgyön a közel 120 lerakópontnál mindenhol van elhelyezve szelektív hulladékgyűjtésre alkalmas tárolóedényünk. Ez ugye a lakosság számára biztosítani tudja az adott hulladékok elhelyezését, ugyanakkor lehetőség van a hulladékudvarba értékesíthető hulladékként leadni azokat a típusú hulladékokat, amik tulajdonképpen aminek az értéke visszaszámolódik a számla értékéből. Itt beszélek az üvegről, a papírhulladékról, PET, pillepalack hulladékról és az elektromos hulladékokról. Ez mellett ugye, ahogy kérdezted, iskolában van a bukaresti CCR Logisztik Kft-vel közösen a tanfelügyelő, tehát a Kovászna megyei tanfelügyelőséggel és a Környezetvédelmi Hivatallal közösen meghirdettük a tavaly is, és ennek van folytatása az idén is egy versenynek, ahol Kovászna megyéből 19 iskola nevezett be, 9 Sepsiszentgyörgyi iskola és 10 vidéki iskola vesz részt a versenyben. Húzzuk el a mézes madzagot, légy olyan jó. Van a versenynek egy hatalmas, tehát nem csak egy, hanem több hatalmas nyereménye. Húzzuk el a mézes madzagot, mert most metodikai nap van, és nem lehet tudni, hogy a diákok valamelyike hallgat-e minket, úgyhogy húzzuk el a mézes madzagot. Milyen nyeremények vannak? Hát nyeremények tulajdonképpen számítógépes eszközöket ajánlott fel a bukaresti szakcég, és az mellett azoknak a típusú hulladékoknak tulajdonképpen motiválásként a szakcég menedzsere tulajdonképpen azt is megígérte, hogy azok a diákok, azok a csoportok, osztályok, akik beneveztek ebbe a versenybe, a buzói sárvulkánokhoz egy kirándulást is fog biztosítani, hogyha a lámpatestek és a szárazelem kategóriában nagyon jól fognak teljesíteni. Hát ez szuper. Iskolák felkészülni, diákok felkészülni, mert hogy nagy nyeremény. iPhone is van. Igen. iPhone, telefon, laptop is van. Igen. Laptop is van. Még mi? Fényképezőgép. Hát aztán azt a részványfittyentőjét, úgyhogy iskolások rajta neki. A részvénytársaságotok nem csak szociális részben próbál teljesíteni a társadalomban, hanem kulturális tevékenységeitek is vannak, és itt ez az utolsó kérdésemként, illetve nem is kérdésemként, hanem kérdeznélek arról, hogy van egyáltalatok már 2 éve vagy 3 éve megszervezett folyamatos kézműves vásárotok, arra kérlek, mesélj erről, és hogy milyen közeljövőbeli terveitek vannak ezzel kapcsolatosan. Tehát a kézműves és termelői vásárról annyit kell tudni, hogy ez nem csak helyi termelőknek és kézműveseknek van igazából kitalálva, hanem ide szívesen várunk, és jönnek is más megyéből résztvevők, tulajdonképpen partnerek. Ezt ugye a Sepsiszentgyörgyi főtéren szoktuk megszervezni minden hónap első hétvégéjén, szombaton és vasárnap. Itt ugye a piacadminisztráció foglalkozik tulajdonképpen a bejelentkezéssel, a regisztrációval, a díjak kifizetésével és úgymond a vásár teljes levezetésével. Annyit még tudni kell erről, hogy ez idáig 39 hely volt biztosítva ezeknek a résztvevőknek. Most ezt külön igényre felduzzasztottuk 45-re, tehát 45 résztvevő tud tulajdonképpen ezen a 2 napon részt venni ezen a vásáron. A vásár minden hónap hanyadikán kezdődik? Első hétvégéjén. Tehát első hétvégéjén, tehát minden hónap első hétvégéjén, és ez 2 napos. 2 napos. Tehát ahol megtalálnak a vásárlók kedvükre való kézműves dolgokat,
ebben az esetben még helyi termelőktől is, és nem csak vásárolhatnak élelmiszer is van, tehát benne van? Húskészítmények, Értem. mézes kalács, kürtős kalács, mindenféle, kinek sajtkészítmények, kinek amit a szeme szája kíván szokott lenni. Jézus Isten, kedves hallgatóink, aki megéhezett, bátran kezdhet enni. Én megköszönöm Krisán Máriának, a Tega Részvénytársaság kommunikációs és sajtóreferensének, hogy elfogadta a meghívásom, de hogy ne zárjuk itt le, a továbbterveitekről valami keveset azért mondanál-e? Hát a további terveinkről azt annyit tudnék mondani, hogy természetesen azon igyekszünk, hogy minél inkább felfejeztük a szelektív hulladékgyűjtést. Mi most Erdővidéken tulajdonképpen 4 községbe bevezettük a zsákos szelektív hulladékgyűjtést, és ezt szeretnénk kiterjeszteni egész Kovászna megye területére, ahol a Tega RT Részvénytársaság végzi a hulladékelszállítási szolgáltatást. Ez azért is fontos, ugye, hogy a szelektív hulladék mennyiségeket növeljük, mivel hogy van ez a 80 lejes lerakási díj, amit ugye bevezettek az Európai Unió rendelkezése szerint, és az elég megterhelő nem csak a vállalat számára, hanem ezáltal az ügyfeleinknek is. Tehát nagyon-nagyon fontos lenne a szelektív hulladék mennyiségek növelése, és az mellett folytatni fogjuk a Sepsiszentgyörgy területén a zárt lerakópontoknak tehát a további felújítását. Az év végére szeretnénk ezt 80%-os lefedettségre felemelni, és ezt remélhetőleg meg is tudjuk valósítani körülbelül szeptember-október hónap végéig. Hát én sok sikert kívánok a terveitek megvalósításához. Szerintem lesz rá lehetőség, hiszen jó emberekből vannak és lesznek ezen a világon. Én köszönöm szépen, Mária, hogy elfogadtad meghívásom, köszönöm szépen, hogy megtiszteltél és eljöttél. Én kívánok neked is a munkádhoz további sikereket, élményeket. Önöknek pedig köszönöm a türelmüket, köszönöm, hogy velünk tartottak ma is, a szociális háló érdekes témákat taglalt. Remélem, hogy önöknek is tetszett. Műsorvezető kollégámnak, Grubisics Leventének köszönöm technikai segítségét, műsorvezető kollégáim Grubisics Levente és Kerekes Lórán műsorunk, további támogatói a Sugás vendéglő és panzió tulajdonosa Fülöp László. Műsorunk kiemelt kommunikációs partnere az Alternet, Demeter Attila fotóvideó Kertész Huba, zenész és a Blazár stúdió tulajdonosa. Média támogatónk a Háromszék független napilap, a Sepsi Rádió. Partnereink a Pál utcai fiúk, Kaszimkov Egyesület, Sepsiszentgyörgy polgármesteri hivatal, a Kovászna megye tanácsa, Kovászna megye tanfelügyelősége, Kovászna megye munkaügyi hivatal vezetője és állandó partnerek Element Tibor, Kovászna megye jogvédelmi rendszer igazgatósága, a Dancs Market Records, a Salvator Egyesület, a Máltai Szeretett Szolgálat, Sepsiszentgyörgy fiók szervezete, illetőleg a MERT Egyesület. Önök a szociális háló rovatát hallhatták, én Szabó Attila vagyok, megköszönöm megtisztelő figyelmüket. Következő adásunk, ha Isten is úgy akarja, nézek kollégámra, április 5-én lesz esedékes, lesz hallható, meghívott vendégem, a rovatunk és az újonnan induló Speed Help Egyesület jogi képviselője, Doboly Tünde ügyvéd jogász lesz, akivel a kiskorúak jogi kérdéseiről, felelősségvonásáról, jogi felvilágosításról beszélünk majd, tartsanak velünk akkor is, hiszen izgalmas témával készülünk, és ne feledjék, legyünk egymásért felelősek.